Következik a Láng és a szuperverdák a Nick Junioron. Készülj fel! A nagy kalandokra! A kedvenc kismackóddal! Fedezd fel óriási lényeket! Varázslatos új világokat! És egy fazék aranyat a szivárvány végén. Lépj be Paddington világába! Ne maradj le a legújabb részekről. Jövő héten hétfőtől péntekig 20 órától a Nick Junioron. Eljött az ideje felszállni. A mancsőrjárattal új, fergeteges kalandjaikban. Készülj a fordulatokra! A mindent elsöprő kalandra. És indulj útra a legbátrabb csapattal. Légy részese a kalandnak a mancsőrjárat részeiben. Minden nap a Nick Junioron. Przerwa na reklamę na Nick Junior. To była reklama na Nick Junior. Amikor a gyerekek lánggal óriási probléma megoldó küldetéseken versenyeznek, a természettudományos, technológiai, mérnöki és matematikai ismereteiket felhasználva mentik meg a helyzeteket.